Asszonyok válogatják a kiszárított dohányleveleket ebben az ófehértói gazdaságban. Az idei termést a jégeső kétszer is elverte, a minőségen pedig a nyár végére érkező jelentős csapadékmennyiség tovább rontott. A telep vezetője szerint viszont nem ez az ágazat legnagyobb problémája. Kocsis Miklós úgy véli, a dohánytermesztés fenntarthatósága és a jövője került veszélybe az alacsony árak és a támogatások hiánya miatt. A dohány termelő az több forrásból táplálkozott eddig, egy részben az uniós támogatásból, hazai támogatásból, dohány felvásárlási árakból. Ezek tulajdonképpen mindegyike most rosszabb, mint a korábbi években volt, beleértve a felvásárlási árakat is. Tehát gyakorlatilag mindegyike csökkent, igazándiból egy kicsit kilátástalan helyzetben látjuk most magunkat, ez a valóság. Aztán a jövőt nem tudjuk, hogy hogyan fog alakulni, de ebben az évben minden szempontból nagy mértékben romlottak a pozícióink a korábbi évekhez képest. A Magyar Dohánytermelők Országos Szövetségének elnöke azt mondta televíziónknak, az utóbbi hetekben több hírportál is foglalkozott azzal, hogy néhány dohánytermelő nem kapta meg a neki járó állami támogatást. Bényei Illés szerint azonban ezek az esetek félreértéseken alapultak. Vannak olyan termelők, akik korábban termelők voltak, de most már nem folytattak dohánytermelést. Ők a 2015-ös esztendőtől nem jogosultak arra a támogatásra, amit annak idején maradéktalanul igénybe vettek. Különös tekintettel arra, hogy 2015 évben már nincs Európai Uniós támogatás, hanem átmeneti nemzeti kiegészítő támogatás van, és ezt egy de minimis támogatás egészíti ki. Két részletben folyósította a Mezőgazdasági és Vidékfejlesztési Hivatal a nemzeti kiegészítő támogatást. Az egyik részletet azt június hónapban, a másik részletet pedig augusztus hónapban. Ennek a kettőnek az összege 619 ezer forint hektáronként. A MADOSZ elnöke hozzátette, a nemzeti kiegészítő támogatást egy 310 ezer forint körüli de minimis támogatás egészíti ki, amelynek kifizetését szeptember végén kezdte meg a Mezőgazdasági és Vidékfejlesztési Hivatal.